Véget ért az első egy hét, úgyhogy nézzük meg, mit tudtunk elérni 5 nap kereskedéssel. Amint látjuk, $290-ra zártuk le a hetet, ami nem hangzik olyan soknak, viszont ez is 0,75%-ot jelent. És hogyha csak ezt a tendenciát folytatjuk, akkor is 40%-os hozamot érünk el a 12. hónap végére, ami igen kimagasló. Ezen felül látjuk még, hogy van jelenleg $17 futókereskedésünk, és itt azért van még ugye a $-572, mert a rendszer ugye levonta a 2%-os csatlakozási díjat, amit itt még a történetben, a historyban láthatunk, hogy 293 kereskedés történt, és azt is látjuk, hogy a rendszer az mindig csak kicsi téteket rak meg, és mindig csak kicsi profitokat szed, ugye ez a skalpolási technikának a lényege, és ezáltal tudjuk tartani ezt a minimális kitettséget és ezt a minimális kockázatot. És a position oldalon láthatjuk még ezt a 4 aktívan futó kereskedést, hogy hol tartanak ők most jelenleg. Ezek hamarosan le fognak zárulni, ugye ezt vasárnap veszem fel, tehát azért ezek most nem is mozognak. És ezen felül a drawdownunk is minimális volt, valahol 0,1% környékén. Ennyi volt akkor az első heti bejelentkezés, ez most csak egy rövid videó volt, mert túl sok minden nem is történt, viszont a tendenciában láthatjuk, hogy erős, minimális és alacsony kockázattal is, és meglátjuk, hogy a pár héten belül elinduló új stratégiánkkal, ami sokkal gyorsabb lesz, hogy mennyivel fog fellendülni, de addig még egy ilyen 2 hetet várunk. Addig is kövessetek be, hogyha érdekel, hogy mi lesz ennek a számlának a története.